Nekem például olyan kérdésem lenne, hogy mi lesz az ütemezés a következőkben? Tehát most egy koncepcióterve elkészült, mi a következő fázis, vagy mikorra készül el a végleges terv? A fontos kiegészítés, hogy ez egy nulladik koncepcióterv, jó? Tehát mert a terepfelmérés még nem történt meg. A 26-27-es évek az a felmérésnek az időszaka. Összegyűjtjük azt, ami már megvan felmérés, és meg kell csinálni a terepmodellt, a borítottságot, az úgynevezett klímaforgatókönyvet, egy rengeteg munka van, csak a felmérésekkel a vízbiológiát meg kell csinálni, aztán van az éles tervezés. Jó? Erre kaptunk most kétszer 15 milliót. Így van. Ugye az, amit a felmérésekre 15 milliót kaptunk. ezt kaptunk 15 milliót a felmérésekre, az, Igen. amit mondasz, és kaptunk 15-öt. Ennek a területnek az erdősítésére. Jó? Igen. Tehát így, ezek a pályázatok most futnak, tehát most mennek a dokumentumok bekérése, stb. És utána véglegesítjük. Utána végre is, tehát amikor tehát ezt ugye el kell kezdeni, mert ez így vagy úgy, ezt meg kell csinálni. Ezt nem nagyon kell tervezni. Jó? Ott kell egy védőerdősáv. Arra valamilyen határidő van? Hogy a pályázatból van, nyilván megvalósítási határidő van. Azt hiszem, hogy 27 vége. Tehát addigra ez az erdősáv itt a... Ugye ez az első kivitelnek nevezzük, ugye, amikor ki van ültetve, de még nincsen záródás, de még hiányzik a növényeknek egy része, mert kiveszett, meg a nyúl elvitte, stb. De maga a munka az már lezajlott, csak még nem 100%-os. Jó, de az első kivitel addig le kell, hogy menjen. És a jelenlegi faállomány, ami most itt van, az teljes mértékben le lesz cserélve, vagy ez fokozatosan lesz kicserélve, vagy részben? Egy része. Tehát az invazívakat cseréljük le fokozatosan, jó, ez egy ilyen egyszerű módszer, és az nehogy megjegyezzék, önmagában degradálódó, csak én találtam ki. Tehát ez a nyárfa hibrides állomány, ez önmagában úgyis ledegradálódik, jó? Ezt szépen lassan ki kell vezetni a fajokat. Az akácot ki kell vezetni innen, jó? A zöldjuhart ki kell vezetni, de ezeket nyilván. Azért meg minden. De valószínűleg ez sem biztos, hogy a legfontosabb szakszó, ilyen ékeléssel fogják majd csinálni a szakemberek, ahol figyelembe veszik a meglévő fákat, és úgy ültetnek, hogy azok segítsenek a következő generációnak a felnövesztésében. Tehát nem úgy, hogy ez a harc lesz a végső, és akkor végig megy a dózer, és akkor új erdőállomány, hanem én ékeket fogunk betenni, és idővel, egyébként 3-5 évente, majd szedjük szépen ki, ami nem ide való. Hát egyébként hasonló módszerre készült a Pettini a másik oldalon, tehát ott se, hogy ledózerolunk mindent, és akkor egy terv alapján ültetünk, hanem a meglévőt azt mindenképpen meg akarjuk tartani. Tehát de egyébként terv alapján ültetünk, tehát a koncepciónk például elég hasonló, mondjuk, hogy a tájkoncepció az elég hasonló, mint a Petényiben, jó, tehát, hogy annyit és akkor vesszük ki, hogy a fenntartható állományt felneveljük, jó? De nekünk a céljaink azok teljesen világosak. Lent valaki azt mondták többen, hogy jaj, olyan véletlenszerűen néz ki, nem úgy van. Hát van egy tök komoly tervünk, azaz kell nekik, jó? Majd egy 5 év múlva szépen kirajzolódik, de az lassan fog menni. És a park egészének a tervezése, abban mondjuk szakmai szervezeteket bevonnak? Tehát gondolok itt mondjuk ilyen természetvédelmi szakemberekre. Lehet tudni, hogy kiket? Nem. Tehát szervezet szintjén sem. Nem írtuk még össze. Értem. De hát ugye eleve a szerződésünk van a Magyar Madártani Egyesülettel, tehát én természetvédelem, akkor a Kertvárosi Horgász Egyesülettel, ugye ő révén jött a vízbiológus, aki a vízminőséget is megvizsgálta. De horgászatra ugye nem lesz itt lehetőség, mert ez nem alkalmas rá. Jó. Jó. Horgásztó már van. Igen. Igen, mi is ebben bíztunk, mert itt elég sok szemét marad a horgászok után is, meg kicsi a hozzató, túl sok etetőanyag megy bele, nem fenntartható, vagy nagyon káros. És készülünk a nagy pályázatra. Ugye az egész az arra megy ki, hogy erre a Kék-zöld infrastruktúra pályázat. Tehát ugye most ez a ismétlen inkább egy ilyen funkcióséma, tehát ebbe kilóra megvan, hogy mit szeretnénk, és azt is üzenjük, hogy mit nem szeretnénk. Jó, ez egy ilyen mátrix rendszer, hogy igen és nem. Jó, biztos, hogy nem akarunk túl erős funkciókat, és mindenképpen szeretnénk a vizes élőhelyet levédeni. Tehát az az kötelességünk, az nem egy opció. Okay? És akkor azt így kipárnázzuk gyakorlatilag, és amit említettem korábban,
hogy megpróbáljuk úgy megszórni a figyelmet, hogy az menjen csak oda, akit ténylegesen az érdekel, tehát nem más. A más majd fent megtalálja azokat a funkciókat, ami neki alkalmas. A vizes élőhely védelme szempontjából az felmerült, vagy esetleg még szóba jöhet, hogy a tó ne legyen teljes mértékben körbejárható az állatok zavarása miatt? Tehát, hogy csak az egyik oldal lenne Még nem bejárható. merült fel. Még nem merült fel. De megfontolnák, hogyha... Beszélünk, még a 0. fázisban vagyunk. Hát most se lehet Ez még korai. Simán körbe lehet Hát körbe lehet, de nincs Ösvényeken, igen. Kiépített nincs. Csak azért kérdezem, mert hogyha szépen kiépül ez a park, akkor nyilván a forgalma is megnő, és a jelenlegi zavaráson fölül valószínűleg sokan fognak idejönni. Ide tartozik a másik kérdés, hogy láttam, hogy talán kutyafuttató, vagy egy kutyás ikon van itt a rajzon. Itt Igen, az valami tévedés lehet. tévedés, tehát akkor Az egy tölgyfalkat. igen, mert ugye körbe lesz Kutyafutató nem lesz. nem lesz kutyafuttató, jó. A terület körbe lesz kerítve, ha jól látom, tehát ez a piros pontok a körbekerítést. Ugye a piros pontok azok Az akcióterület. az akcióterület. Ja, akcióterület. Kerítés alatt mire gondolt? Kerítéssel? Vagy? Én azt hittem, hogy valamilyen Hát, fakerítés. nem választanánk le a lakóktól kerítéssel. Tehát ez, Sőt, inkább Hát azért is, kinyitnánk, igen. azért is kellene, hogy egy kicsit átjárható legyen, mert látni, hogy azért a lakók magukénak érzik, és a zöld hulladékot azt beborítják, úgyhogy nem feltétlenül a érdekességre idejövők szemetelnek, hanem a itt lakók is azért nem feltétlenül a kertjükbe szeretik a zöld hulladékot, hanem ide hordják. Ami alapjában véve jó, hogyha az el van terítve meg, mert kell talajjavítónak kell, de nem így. Azért is kérdeztem a kutyafuttatót, amit feltételeztem, de ezek szerint nem lesz, hogy kutyával ugye sokan járnak be, mi is az előbb majdnem beleléptünk a végtermékükbe, és hogy ez azért elég élővilág zavarása szempontjából is probléma, a kutyagumi miatt is probléma, tehát hogy hivatalosan én úgy tudom, hogy pórázzal lehetne sétáltatni. mindenhol. közterületen legalábbis. Igen, tehát kutyafutatóból elengedni meg magánterületen. Sőt, hogyha ugye megzavarja a vadat, Mhm. és itt van egy illetékes vadász, akkor a kutyát... Igen, itt mondjuk kis eséllyel fordul ilyen elő, hogy itt vadász előforduljon. Igen, de jött a kérdés. Igen, tehát hogy ezt fogják valahogy ellenőrizni, szankcionálni, vagy ugyanúgy lesz, mint eddig, hogy az emberek mégis bejönnek és elengedik a kutyát. Lesz parkör? Hát én az üvegbőmbömet otthon fejtettem, tehát a jövőt azért nem látom. Amit látok, hogy a kutyások egy társadalmi rétegén nőtték ki magukat. Tehát vannak az ilyenek, az olyanok és a kutyások. Jelentős érdekérvényesítő képességgel. Van, aki úgy definiálja magát, hogy ő a kutyás. Na most, innentől, és ahogy hozzá vannak szokva. Tehát ez egy Igen. jó kis lassú folyamat lesz, mire valamilyen módon tudunk pozitív hatásra lenni. A cél teljesen ugyanaz, tehát hogy ezt meg kell védeni, meg finomítani kell a húrokat, de az nem lesz gyors. Nyilván ez egy társadalmi ellenállást váltat ki, hogyha azt mondják, hogy ide többet nem lehet kutyát hozni. De szerintem ez nem merül föl. Tehát én azt gondolom, hogy mondjam, Póráz nélkül, úgy értem. Ja, világos, tehát hogy ez az itt élők felelőssége is, hogy ezt az egész parkot az itt élőknek csináljuk. Most értem szerint kutyával is azok fognak leginkább, szerintem 90-30%-ban jönnek, akik itt laknak. Nekik lesz az érdekük elsősorban, hogy a kutyagumit felszedjék maguk után. Tehát Igen, hát ez is szép drasztikusan nem, ki fog ez. igen, szerintem kialakul. Hát csak jelenleg is. Nagyjából azok jönnek, akik a környéken laknak. Jelenleg ugye ez egy elhanyagolt terület azért eléggé. Igen, ez amikor így besöpörjük az ágy alá a porcicát, de most már az önkormányzat a gazdája, de egyébként kifejezetten ez a feladat a mezei őrszolgálatnak. Ők egyébként tudnak róla, sőt rendszeresen ők is járnak, összeszedik a szemetet, meg azért figyelnek rá. Most egyébként már hivatalosan, mert ugye az önkormányzatoknak a szervezete. Ők rendszeresen ide ki fognak járni a későbbiekben is? Igen, most is kijárnak. És hogyha esetleg itt a kutyasétáltatás, póráz nélküli kutyasétáltatást tapasztalnak, akkor azért mondjuk szólnak, vagy figyelmeztetnek? Vagy... Eljár, ugyanúgy, mint a naplásoknál, vagy a napláserdőben, vagy... És a következő időszakban, amíg a terv megvalósul, addig az illegális szemétlerakás ellen, illetve az illegális horgászat ellen valamilyen fellépés várható? Mert ez folyamatos, mármint a... Hát ez az a mezei őrszolgálatnak a feladata, illetve ugye korlátozott számban vannak, meg azért nagy Igen, ezért is. bejárniuk, de ugyanúgy a közterületfelügyeletnek, meg a mezei őrszolgálatnak lehet ezt jelenteni, és akkor
akkor jönnek. És akkor intézkednek. Javasolnám, hogy rakjuk ki táblát azzal kapcsolatban, mert Az lassan lesznek, hogy Ez belefér az első projektbe, és folytatálnak. Igen, a tóhoz, hogyha ki lenne helyezve, hogy illegális a horgászat, akkor az már egy jó figyelmeztetés lenne, mert most sokan úgy gondolják, hogy kiszabályozatlan, tehát hogy lehet igazából senkit nem érdekel, és hogy Jó, csak ugye azt hoztak is. tudni kell, hogy ez tavaly nyáron döntött az önkormányzat arról, hogy ezt megszerezzük, ezt a területet, és ennek a nagy részének a jogi hercehurcája az most zajlott le, illetve 4 hete lett bejegyezve. így van, és ugye ez még tart, mert egy ilyen 3 éves futamidő alapján vásároltuk meg, mert ugye közel 700 milliós adótartozása volt a cégnek, ezt betudtuk az árba, és évi 200 milliót fizetünk neki idén, jövőre, és a végén azt hiszem 75 millió marad, de az még lehet, hogy nem lesz neki kifizetve, mert még vannak kis tulajdonosok, és ő azt vállalta ebbe a szerződésbe, hogy ő kifizeti a kis tulajdonosokat. És az van a szerződésben, hogyha a harmadik év végére ő nem tudja kifizetni, akkor a legvégső részletet ő nem kapja meg, hanem akkor mi kifizetjük belőle. Ami egyébként a fennmaradó rész az többszöröse, amit a kis tulajdonosoknak ki kell fizetni. A következő kérdésem az lenne, hogy az idősek otthon az nyilván közel van. Nem tudom, hogy feltétlenül akarnak-e olyan akadálymentesítést, hogy a nyugdíjasok is ezt könnyebben megközelítsék. Nyilván örülünk nekik, hogyha mondjuk ott az arborétumban is lehet lyukat sétálni, csak hogy a tó szempontjából az talán nem lenne kívánatos, hogy túlságosan kiépített legyen. Nem. Akkor... Az arborétum felé igen. Itt nem látszik, de egyébként itt van is egy kis kapu, azt emlékeim szerint valahol itt. Oké, tehát a jövőben azzal számoltunk, hogy az idősek otthonából az arborétum felé át kell menni. Nem kaptunk olyan mennyiségű forrásokat, tudtuk volna csinálni ezt a részt. Egyelőre nyugalom, de egy pár éven belül szerintem az megtörténik. Errefelé nem hiszem. Jelenleg nincs a koncepciórajzon, de azt meg tudnak erősíteni, hogy parkolók nem lesznek? Vagy most is vannak? Ugye szükség van a parkolókra. Ott a kerítés mellett? Vagy ez a... Igen, Ja, ezek, igen. ja, látom, Igen, bocsánat, de- akkor azt még nem vettem észre. Mindig visszatérek ugyanarra a pontra, hogy ez egy nagyon nyers anyag, jó? Tehát ezt megfinomítani. De arányában valami ilyesmi. Hát egyébként ugye eredetileg itt a Pettényében is volt parkoló, csak utána azt mondtuk, hogy ne legyen olyan kiépített parkoló, hiszen pont az a cél, hogy ide sétálva, biciklivel így jöjjenek Az előírás, ne generáljunk hogyha plusz forgalmat. most nagyon őrén fogom megfogalmazni, hogyha funkcióváltás van, akkor bizonyos kvótánk van, hogy milyen mennyiségű parkolót kell megépíteni. A Petény Arborétumnál volt egy verzió, amikor itt volt 80 parkoló. És nem az utcán, hanem utcán. És akkor hol lett az arborétum, és akkor megkerestem a kormányhivatalt, és megnézték a törvényt, és igazából lényegi, funkcionális változás nincsen az arborétumnál, mert tegnap is zöld felület volt, és ma is zöld felület. És ezért szépen kaptunk egy határozatot, hogy nem kell megcsinálni a parkolókat. Itt is lényegi változás nem lesz, most is zöld felület, és holnap is zöld felület. Tehát itt nem lesz 500, mert ekkora területre mondjuk sokat kellene tenni, de majd végigjárjuk ezt a koncepciót. Valamennyit viszont szükséges tenni, mert egyébként még ráállnak az értékeink. Azt megkérdezhetem, hogy a piros potenciálisan akcióterületen kívül lévő terület azzal mi lesz? Csak azért, mert az ugyebár Ugye az a ott a területre 10%-nyi beépíthetőség van kiadva, mint emlékeim szerint intézményterületre. több, méghozzá 15, Az még rosszabb. de ez nem akkora probléma. Ugye arról beszéltünk, hogy ez a legkevésbé bolygatott, illetve a legjobban rehabilitált szakasz. Erdősült. Nem is annyira, hogy tehát én most a talajmechanika miatt mondom, jó? Tehát hogyha egyébként lenne olyan terv, hogy valahol el kell helyezni valami fajta rekreációs vagy egészségügyi intézményt, az erre a területre, de ez nem azt jelenti, hogy ekkora épületet, jó? Az annak a területnek Egyértelmű. egy részére. Csomó... Igazából, bocsánat, csak
azt akartuk mutatni, ahogy az elején mondtam, Matrix rendszer, hogy nem máshova, oda szeretnénk. Jó. Értem. Csobagyványának még van egy ingatlan része, ami nem az önkormányzaté, és nem is a Csobaj Kft. Egy itt lévő ez a terület talán ilyen 5 hektár, de lehet, hogy most rosszat mondok és kevesebb, magánszemélyeké. De egyébként szervesen kapcsolódik ehhez a nagy területhez. Nyilván itt az önkormányzatnak még nincs joga intézkedni, de fölmerült esetleg, hogy mondjuk valami jelképes összegért béreljék, és akkor jogosultságot kapnak ahhoz, hogy ott is kiterjesszék ezt a szép projektet. Szerintem egy 15 év múlva. Bennem még nem merült fel. Én úgy gondolom, hogy ez egy elég nagy falat, meg még a petény sincs befejezve, tehát azzal gazdálkodunk, ami a miénk, sőt ugye az idei költségvetésben ennek a területnek a rendbetétele nem is volt, ez csak egy hirtelen injekció volt, hogy kaptuk ezt a 30 millió forintot. Úgy gondolom, hogy egyelőre ezt vegyük birtokba, ezt tegyük a közösség számára hozzáférhetővé és élvezhetővé. De egyébként a tapogatózás történt feléjük, de nem akarnak vele foglalkozni ilyen szinten. Tehát nem eladó, egyelőre ülnek vele. Én nekem az a gyanúm, hogy azt reménylik, hogy egyszer majd fölmegy az ára, és lesz egy olyan szituáció, amikor azt át lehet minősíteni lakóövezetté. De én személy szerint nem támadok semmi ilyesmit. Ugye a elmúlt években voltak érdeklődők, akik ezt a területet meg akarták vásárolni, hogy fölparcellázzák, és akkor mondtuk nekik, hogy jó, hát ez így a pusztába kiáltott szó, mit szeretnének, hozzanak egy tervet. Azóta se láttuk őket, hála Istennek. A másik pedig az, hogy ugye már abból hatalmas felzúdulás volt, hogy amikor a 4-es metró épült, sőt, még akkor a Hófoglalás lakópark nem is volt meg, csak ugye a Mesterségek utcája, már akkor hordták ide, és utána ez megépült, és már a Levedin keresztül hordták be, tehát én elképzelhetetlennek tartok egy ekkora beruházást, tehát ez annyira körbeépült, meg lehatárolt, hogy ilyen nagyságrendű beruházást én elképzelhetetlennek tartom, hogy ez itt legyen. Nyilván még ez csak koncepcióterv, tehát végleges költségvetés nyilván nincsen, de esetleg becslés van az arra vonatkozóan, hogy hány 100 millió vagy milliárd forintba kerülne ezt a koncepciós tervet megvalósítani 2027 után nyilván. Volt egy ilyen nagyon a fő mögé dugott ceruzával, tehát ugye ez... De nem indikatív, tehát valamit számoltunk, de tehát ez 100 milliós összeg, vagy már milliárdos? 4 órán volt rá. Tehát, jó, hogy ügyes vagyok, de azért nagyon-nagyon pontatlan. Tehát benyitottam az összes költségvetési sort reményeim szerint, amiről tudtam, de ezen kívül... Tehát nyilván az épületeket előre nehéz költség szempontból megbecsülni, mert még nem lehet tudni, hogy mi lesz ott, de mondjuk a területrehabilitáció a növényzet szempontjából az talán már ugye, jobban becsülhető. A nagyságrendet akarjuk valamennyire belőni, ugye a Petényinek volt egy ára, amit eddig költöttünk rá, azt ha arányosan átvetítjük erre a területre, akkor valamit tudunk kalkulálni, de... Bocsánat, hogy ellentmondok. Tehát a Petény az egy sík terület, és ismertük a felszínt. A felszín alatt nem, a felszínen ismertük. Ez egy nagyon összetett felszín, amit mi nem is ismerünk, a felszín alatt meg egyáltalán nem ismerjük meg. Tehát itt olyan tényezők vannak, ami nem jó, tehát kérek egy kiló kenyeret, és akkor jön a kérdés, hogy miért tetszik kérni. Fehéret, vadkovászosat, és van 28 féle kenyér, jó? Tehát nem tudom, mennyibe fog kerülni a kenyér. Értem. Tehát akkor... Amikor meg lesz a koncepció terv, tehát amikor eljutunk körülbelül, azért az én reményem szerint azért ilyen 28-ban már azért lenni kellene egy igazi koncepciótervnek. Ez egy lobby szint, jó? Tehát ez a kilóra megvan funkcióséma, jó? Amikor már le lesz kennelve a felszín, meg vannak az élőhely felmérések, az összes védett növényel, meg az összes foltoknak az összefüggéseivel, meg stb. Akkor már egy szakértői
költségbecslést meg lehet engedni, jó? Most valamit írtunk, hogy üres volt egy, de ez nem releváns. Ezt jól gondolom, hogy önkormányzati forrásból ez alig ha valósulhat meg, pusztán önkormányzatiból, tehát pályázni kell. Így van. Jó, akkor vagy EU-s, vagy állami költségvetésből. Reformátorok parkját, azt miből csináltuk önkormányzati pénzből? Az majdnem 1 milliárd volt. Nem, ez nem De benne volt a kilátó is. ott a kilátó, meg ott volt benne szerintem állami pénz is. Szerintem is. Ilyen 80 millió körül. Az a szoborcsoport, az külön volt. Igen. Hát sok éves költségvetés, hogyha kapnánk a fővárostól, az államtól bármit, meg lehetne oldani, de ez nagyon több milliárdos összeg. A Többi parkban. Meg ugye a reformátorok annyiból más, hogy az egy mű valami, tehát ott ugye van vizes blokk, ott csatornázni kellett, tehát ott van egy csomó olyan Tízes plusz, blokk ami... szerintem itt is lesz, tehát 10 ne legyen WC. sokkal fontosabb kérdés, amit meglep, hogy nem lett föltéve, de mikor lesz kész? Bizottságon föltette? És milyen választ kapott Vizsai Nem válaszoltam? Nem. Valami olyasmit mondtál, hogy hát ezt még nagyon nem lehet tudni, mert ez nagyon sok mindentől függ. Ugye én kérdeztem meg, hogy nagyjából mi a projekt időtartama, és akkor mondtad, hogy olyan legalább 15 év. Így van. Nyilván, amíg Egy a fák algoritmus, látszódni kész fognak. algoritmus nem létezik. Aki azt mondja, az csak azért mondja, mert szépen akar kinézni, jó? Kész erdő se létezik, jó? Ha ez 15 év alatt záródna, tehát az állomány, tehát, hogy mondja, az állományok záródnak, és a funkciók letisztulnak, a fenntartásnak a költségei, tudjuk, hogy melyik zsebből megy, tehát kialakul 15 éven belül, akkor nagyon jók vagyunk. Engem az érdekel, mikor lesz átadó. Egy nappal előtt. Értem Nem, tényleg, tehát, hogy azt próbáljuk magyarázni, hogy ez nem egy olyan projekt, mint akár a reformátorok tere, hogy oda mennek és háromszor adták. most nem ez a lényeg, tehát nem egy ilyen jellegű projekt az erdő, meg ez, Ez hanem egy nagyon nagy ezt kijelöltük, és akkor onnantól kezdve ez a funkciója, ez üzemel, tehát nem olyan, hogy megjelennek nagy gépek, letúrják, betonoznak, hanem ez egy ilyen sziszi-fuszi munka, ami haladunk előre, Megpróbálok még a nyugdíj előtti utolsó napokban már valamit. Akkor egy átadót szervezünk. Ha két zöldre pályázik az önkormányzat, akkor ugye annak lesz egy határideje. Hogy akkor az egy bizonyos rész lesz, hogy Nem tudom a funkciós elképzelni, hogy sémából erre az egészet lefinanszíroznák egy pontból. Ez lehetetlenség az én Ez túl nagy ahhoz. olvasatomban. Nem is, meg összetett. Igen. Jó? Tehát én ilyet el tudok képzelni, hogy lesz megint esetleg olyan politikai akarat, és mindegy milyen politikai, úgy értem, hogy szakpolitikai vagy, hogy azt mondják, hogy oké, ez megvan, sarjad, körülbelül záródik 2 év múlva, hát akkor erre adunk például. Ilyet el tudok képzelni, de ez nekünk teljesen jó, mert azért nem vagyunk erre felkészülve. Ez nem önmagunk ellen mondom, tehát egy ekkora cuccot elkezdeni megcsinálni, az egy nagyon nagy felelősség. Ez egy nagyon nagy felelősség. Nem volt annyira hirtelen, tehát azért mi picit előre futottunk, tehát mi bejöttünk ide már 3-4 évvel itt azért már tapossuk a sarat, meg jöttünk botanikusokkal, de mindenfélékkel, hogy valami egyáltalán valami gondolatunk legyen, mert hogy láttuk ebbe a potenciált, jó? De hát egy nagyon nagy falat, jó? Tehát nem vagyunk egyáltalán megijedve, csak ez egy újdonság. Ilyet még senki nem csinált, jó? Nyilván ez gondolom, hogy ilyen tájépítész szaktudást igényel egy ilyennek az összeállítása. Többek közt, sok más mellett. Tehát akkor, hogyha 27-ig mondjuk lezáródik a felmérés, akkor utána tájépítész irodát esetleg meg fognak bízni, vagy van-e? Ez valószínű, Kötelező, nem úgy tájépítésznek kell megtervezni. tehát nem úgy kell, hogy fejezem ki magam, a tájépítészet az egy nagyon magasztos fogalom, aki tájépítész. De tájat azt tud építeni, akinek alatta van mondjuk olyan 6-8 kompetenciája. Ilyenből azért hát mikroszkóp alatt sem nagyon lehet találni Magyarországon. Tehát itt egy komplet csapat körnek kell benne lenni. Aztán lesz valaki, aki aláírja, valami szenior tanácsadó, de nem úgy kell elképzelni, hogy jön egy
tájépítés csapat, és akkor majd azt mondják, hogy itt lesz a tó, meg tudom, elkezdenek ide virágocska, oda virágocska, egyáltalán nem, hanem itt egy nagyon kiegyensúlyozott szakmai csapatnak kell lenni, és mindenkitől elvárjuk, hogy ilyen evolúcionista módon álljon hozzá. Tehát mellé áll ma, és még 5 év múlva is velünk van. Tehát vagy az elején ne jöjjön velünk. Tehát itt ez egy hosszú, ez egy kitartó munka, ez egy maraton. És akkor jól gondolom, hogy akkor, hogyha erre esetleg valamilyen pályázati forrásból lesz finanszírozás, akkor az önkormányzatnak ugye elég nagy volumenű ez a beruházás, közbeszerzési eljárás keretében kell majd lefolytatni, és akkor ilyen terveket több irodától be lehet kérni, és akkor az alapján választani egyet, vagy hogyha van egy konkrétabb elképzelés, akkor már ahhoz valakit megbízni, hogy csak hogy az már technikai jellegű? Olyat vársz tőlünk, amit még mi se tudunk. Hát, egyelőre még annak, hogy örüljünk, hogy ez a miénk. Ez még távolibb. Így van, és akkor most szakad a nyakunkba, hogy jó a miénk, és akkor mit csinálunk vele. Amit javasolnék egy ilyen, lehet, hogy nem mindenki fog egyetérteni vele, csak fölbukkant az a szó, hogy parkosítás. Most a parkosítás szerintem az egy ilyen műanyag fogalom. Nem parkosítani kell, hanem el kell kísérni arra, amerre akar menni a felület, meg az élőhely. Megőrizni a természetközelség. A Lidl mellett, amit letolunk, az parkosítás. Ahol nincsen semmi, hanem ott maradt a GC után a nyom. De ez nem az. Itt már van egy élővilág, amit meg kell őrizni. Tájrehabilitációnak, vagy jó, tehát inkább ilyen értelemben az úgynevezett tájépítés szakmának egy részleges valami fajta, sokkal inkább például a Debreceni tanár úrnak lenne ehhez szava, tehát ugye az úr ismeri a kollégák voltak a múzeumnál, tehát olyan embernek, aki arborétumokkal foglalkozik, meg rehabilitációval. Egy klasszikus tájépítész azt se tudja, hogy melyik oldalán kezdje. Tehát azt mondaná, hogy oké, letúrunk mindent, és akkor itt lesz a játszótér, ott lesz, simán holnap után kész van. De nekünk nem, ez egész más helyzet. Jó? Értem. És ami még, hogy mondjam, nincs mintánk, jó? Tehát meg fogunk nézni egy olyan 6-8 mintát egyébként, de a minta nincsen. Egy klasszikus parknál meg lehet nézni 1000 mintát. Tehát adaptálni Pinterestről, vagy ki tudja honnan, a Isztúról, vagy ezekről, itt nincsen. Itt meg kell tanulni mindent. Itt rengeteg tanulnivalónk lesz közben. Meg kell tanulni a területet, ilyen értelemben. Még egy olyan utolsónak szánt kérdésem lenne itt a koncepciós tervvel kapcsolatban. Mi az, amit mindenképpen szeretnének, ha lenne benne, és mi az, amit biztosan nem? Tehát, hogy... De egy kutyafutómtól mégiscsak lesz. Nem, az véletlen. Nem, itt nem akartam mondani a parlamenti képviselő úrnak, de ő azt mondta, hogy hát ez a kutyásokra volt tekintett, ezt meg kell fontolni. De közben én válaszolok, hogy amit mindenképpen szeretnénk fő irányként, az, hogy a természet megismerésére és a megszerettetésére alkalmas mindenféle eszköz. A fejünk tetejére is állunk, csak aki idejön, az ismeri meg, hogy mi az, hogy galagonya, cserszövencek, kocsányos, blablabla, oké, meg a madarakat, stb. Az mindenképpen, ez a fajta feldolgozottság, annak mindenképpen kell lennie, mert ez a mai időknek az óriási hiánya az én olvasatomban, aminek mindenképpen benne kell lenni. Minek nem? Mondhatok 100 dolgot, de kocsmának nem kell. Semmilyen. TV-toronynak nem, most bocs, hogy de tehát kizárunk minden olyat, ami ez ellen van, jó? Inkább ezt mondom. Tehát, ami a épületek másik... akkor nem. Ismétlem, hogy itt ezen a részen, csak, hogy ide is itt van egy ilyen, ezek ugye előképek. Az előkép az körülbelül olyan, hogy hozok neked egy csoport virágot, de nem mondom meg, hogy milyen. Tehát ez egy ilyen teljesen, ezek előképek, hogy valami ilyesmi lesz, de nincs köze a valósághoz, ezt akarom mondani. Ezzel azt akartuk csak jelezni, ha lenne valamilyen kiszolgáló épület, mindjárt mondom meg ezen a részen, akkor valahogyan a tájba süllyesztett, jó? Tehát, hogy minél kevésbé az első általam említett funkciót, a szent funkciót, minél kevésbé zavarja, jó? Meg nyilván az élőhelyet, stb. Jó? Tehát nem egy különálló valami kacsmában forró WC, vagy kávézó.
itt a Csoboly tó körül, látom a sötét zöldebb színnel, az milyen jellegű növényzetet akar? Tehát a bal oldalon ott látom az erdősávot, ott más a piktogram is, és a sötét zöld az ott mit kell elképzelni, vagy mi a terv, hogy... Őshonos, és ami levédi, nem levedi, hanem levédi a tavat, jó? Tehát az a fajta... Véderdő jellegű, vagy ilyen... Nem erdő, Nem, ilyen ligetszerű. Ligetes, ilyen ami a tavak környékén szokott lenni, hogy ott van egy spontán növényzet is, ami egyébként nem is annyira rossz, de hát azért van benne mit lecserélni sajnos. Oda legyalogott már az akác is, a másik oldalon, több minden, de egy olyan ligetes, röviden tőle, egy ligetes állapot. legtermészetesebb állapotot Igen. ott lehet megőrizni. Tehát nem parkosítunk, jó? Azért. Jó. Évekkel előrébb járhatnánk, hogyha az eredeti tulajdonos az akkori sarjakat nem dózerolta volna le. Mert ott egy elég jó kis sarjas terület volt, olyan 2-3, akár 4 méter magas fasarjakkal, csak egyszerűen fogta magát, és egyszerűbb volt ledózerolni, mint sem, hogy úgymond rendben tartani a területet. A nagyobbik felé meg föltúltak. Legutolsó, bocsánat, igen. Utolsó Igen, itt most, amíg ültetünk, akkor is lehetett látni, hogy ott illegálisan hulladékot raknak le a környékbeliek. Itt többen láttuk, hogy ott valami mozgás volt és szórtak. Igen, tehát hogy itt a környéken esetleg valamilyen kamera telepítése, itt az út vonalában gondolom, hogy látszódjon, hogyha a szokásuknak megfelelő, mert ez már szokássá vált, itt látszik oldalt, áthajítják ide a területre a dolgokat, hogy ezt lehet valahogy... Idővel biztos, hogy kell egy... Hát ugye a jelen pillanatban az ilyen területen való kameratelepítésnek a gátja az pont a zöld. Tehát a közterületi kamera telepítéshez kell a rendőrség javaslata, jóváhagyása. Tehát ahova kamerát telepítünk, az a rendőrség javaslatára és jóváhagyásával történik. És azért telepítettünk többek között lakótelepekre, mert ott vannak olyan belátható pontok, aminek van értelme. Most ilyen zöld helyen Nem is a fák között, itt fönt az úton. Tehát azon hordják át nyilván a karácsonyi fenyőt, meg hasonlókat, és... Szerintem. De az még nagyon sok idő. Sok idő, igen, de már most is visszavettek egyébként Igen? szerintem. Hát sokkal kevesebb hulladék, tehát itt komplett kanapék, Volt itt minden, szekrény, volt itt minden. Tehát azért ez már nincs. Lakókocsi roncs is. Táblázva. Nem volt. Ki lesz. Na most lent a Petényinél volt egy ilyen tapasztalat, hogy ugye hordozgatták szépen szorgalmasan, és hát én meg szépen szorgalmasan mindig elvittem. Aztán egy idő után ez a vocipő mégiscsak megmerült, és beazonosítottam, hogy melyik kertből jött ki, és akkor becsengettem. Tulajdonosítva van nincs. És maga ki, hát hogy semmi közöm hozzá. Mondom, oké, csak akkor beszélgettünk. Hát azt mondom, bizonyítsa be, hogy az én kertemből van. Mondom, elég könnyű lesz, mert olyan 500 méteren belül magának van csak olyan fája. Kiment és visszavitte. Mancsúfűz volt, tényleg nincsen, 500 méteren belül. Nem genetikai vizsgálatot kell, vigye vissza. És akkor visszavitte. De bocs, a másik, egy alapkérdés, hogy ugye ez egy elhagyott terület volt, tehát elhagyott területen minden. Oké, szépen lassan önök is, mind a helyiek is, meg mi is betesszük a lábunkat, változik a kép. És majd szerintem ez csökkenni fog. Egyébként erre volt egy gyakorlati jó példa. Itt a Lacival van vitánk a kerékpárút a Szilaspatak mellett. Tehát az a rész is ilyen elhagyatott rész volt, és ott rendszeresen vittek szemetet, sittet leborítottak, meg minden egyebet. Való igaz, hogy most ott van a Laci szavaival egy kerékpárstráda, viszont ugye aki azt használja, ott jóval több, akik jönnek-mennek, és ugye kvázi ők a térfigyelő kamera, és ez megszűnt a sit meg a szemét lerakás. Pont 2 hete kezdték el megint oda hordani a szemetet, a patakba öntik bele. Melyik részen? Az én Viola körzetemben. utcánál. Pontosan, és rendszeresen járok oda, és megpróbálom megkapni az illetőt, és az FCF-et meg rávenni, hogy vigyék el onnan, mert ha nem viszik el, akkor az már ronza többéket. Tehát ott ugyanúgy megcsinálják ezt a disznóságot, csak szóval nem oldódott meg. Hát az tehát a Hermina, meg a tó, nem is a tó, mert ugye nem addig megy, csak a Bökény
a Szinkotai út között, amíg a kiépített kerékpárút van, ott gyakorlatilag megszűnt. Ez a rész. Ott ugye ráadásul. Hogy egyszerűbb a kerékpárúton kívül rakni. Ahonnan hordanák oda. Hát épp az, hogy volt korábban. Tehát a Szabadföldút és a Hermina közötti részen ott rengeteg szemét meg sitterakás volt, és amióta ez megvan, azóta ez ott Igen, megszűnt. csak nem tudom, hogy lakossági zöld hulladéktart most éppen azok kerülnek oda ki. Pontosan. Tehát, hogy most akiknek Már ott van szemét is, kertje. már szemét is, mert általában ez úgy működik, hogy először a zöldjavakat rakják ki, és azt mondják, hát ez szemét, mert nincs a fejben tisztában téve, hogy az nem szemét, akkor jön a szemét is egy idő után. Ez a baj. Tehát most a lakott rész nem. Igen, hát Arra itt nem is lehet, látható. Igen. gondolni, hogy egy zöld hulladékot a kerület elvigye. Eddig is. Mert most az Tehát, mert ugye most ki el kell kell kezdeni rakni gondolkodni, mert miénk kukát. a teleg. Igen. Tehát, hogy a lakosoktól elvinni, mert most ugye ezeket az FKF-es zacskókba lehet belerakni, azokat viszi el. Van az őszi, Évben, De egy a évben normál kétszer van. zacskóba nem viszik el, ugye? Egy évben kétszer van lehetőség, hogy zöldjavakat kirakjanak a polgárok. Ősszel a levelet, tavasszal a esedéket. Ez mind a kettő egy-egy hónap, ez alatt ki lehet rakni rendezetten ezeket az anyagokat, és bekerülnek, hála az égnek most már komposztáló területre. Ezen kívül folyamatosan vannak, akik kirakják, attól függetlenül, mert nincsenek vele tisztában, nem is néznek utána, hogy mettől meddig van ez, és az a legrosszabb rész az, amikor ilyen területekre hordják ki akkor, amikor már nem lehet. Mert lehet, hogy egyébként kiraknák, de kivágnak néhány tuját, és azt mondja, hát most nincs ilyen akció, akkor hát messze van a komposztáló terepen, aggastam, hogy hol van, és akkor elhozza idáig. A fejekbe kell először tisztán. meg segíteni a szomszédoknak. De egyébként szerintem az is megoldás, ezt másik központban, külföldön láttuk, hogy egy nagyobb komposztáló részt kirakni, és felajánlani, hogy azt közösségi komposztnak még használják. azt körbe kell járni, de az egyébként Itt van vele, hogyha nem figyeljük, akkor abban is Össze-visszadobálnak Azt például mindent, érdemes igen. bekamerázni, azt az egyet, mert ekkora területet nem Igen, lehet. csak ugye ebbe is úttörők vagyunk, tehát a főkert, vagy a fővároson kívül a 16. kerületnek van saját komposzttelepe, és azért erről egy vastag vitaanyagot tudunk prezentálni, hogy ez milyen nehézségekkel jár ezt megvalósítani. Tehát ugye eleve az, hogy a magyarországi jogszabályok egy ekkora mértékű komposztáló megvalósítását ahhoz köti, hogy most legyen egy betonplac, ami ugye maga nonsens, De nem is úgy értem, hanem hogy például lehetne valami gyűjtőpont, mert itt szerintem amit a probléma okoz, hogy sok ember ugye ezt itt egy ilyen B-tervnek használja, amikor nincsen éppen elszállítása a gallyaknak vagy egyebeknek, hogy ha viszont hogy valami kiváltása, hogy ne illegális. de van, Lehet, hogy de problémás, egész csak évben van egyébként. elszállítás. Csak ugye a kerületi önkormányzat az ősszel a lombgyűjtésnél segít be kvázi az FKF-nek, vagy most már BKM, vagy MOHU, illetve tavasszal a nyesedékgyűjtésnél. Tehát ez a két akció, amikor pluszba a kerületi önkormányzat erre rásegít, illetve van a komposztáló, de emellett március 1-től december közepéig a MOHU-nak van, vagy korábban a FKF-nek volt ez a zöld akciója, tehát ez egész évben vannak. És Egyébként most már lassan 20 éve van az önkormányzatnak a kerti komposztálási akciója, tehát ingyen adunk komposztáló ládát, úgyhogy csak példaként a Pemetetér az egy olyan terület, ahol évek óta mondjuk a köztereseknek és a kerületgazdáknak, hogy tök jól lenne megoldani, ha nem összeszednék a leveleket és elvinnék, hanem ott lehet már helyben elkomposztálni, és akkor ezt meg lehet oldani. A környező lakók félnek tőle. Nem akarják a Hát egy olyan helyet ott kitalálni azon a területen nagyon macerás. pattyányosodik, büdös, egyebek. Meg hogy jön a szemét. meg ez a rend, tehát pedig ott van felkupacolva, tehát a regősben meg lehetett oldani. egyébként Tehát lehet, hogy nem kell a zöld felületet akarja látni a lakos. Tehát a Centin állandóan ez a harc, hogy oda mennek a kertgazdák össze. Tehát, hogy ha megszokott évtől egy hetet késnek, akkor már a lakosság tombol, hogy mi az, hogy még nincs Ez is összegeredézve. szemléletfoglalás kérdése. Tehát az a természetes, hogy leülik a fáról. is mondjuk szerintem nem mindig, de mert hogy nem Hát meg az, hogy az önkormányzat hogy áll hozzá. Tehát ott is kitenni táplára tájékoztató. Azért nem szedjük össze a levelet, hogy ne száradjon ki a föld. Ez itt tartja a nedvességet, ezért nem kell locsolnunk. Ezért kevesebb el fog terjedni az a lakosság ugye modellek alapján gondolkodik,
már lassan kezdenek kikopni a régi ilyen katalógusok, ahol minden össze van söprögetve, hanem jönnek azok az új képek, hogy ott kell hagyni a növények körül. Meg átmegy az ember Budára, és érdekes módon, meg a kis gazdagabb részekben a Pilis alján. Ott mindig a korábbi katalógus képek vannak. És ott nem, ott a közterületen ott van hagyva szépen a lomb, a fák környékén, nagyon sok helyen. Az el fog terjedni, mert sokkal egyszerűbb az élet. Nem azért fog egyszerűbb ökológikus, hanem sokkal egyszerűbb az élet. És ezt a szemléletet szeretnétek itt is megtartani? Tehát, hogy ennek fogtok több reklámot szentelni, hogy nem fogjátok innen, nem tudom, a sétaút mellől elvinni a komposztálóba a lombot, hanem inkább itt lesz szétterítve. De nézd csak, tehát amit keletkezik, az itt is fel lett marad. hasítva ez a két sor, és akkor kérdezték a fiúk, és nem, egyáltalán nem ellenük, mert normális embereket, tehát egy bizonyos séma szerint gondolkodó, érett emberek. Ati, tegyük fel az autóra, elviszek, dehogy, nem maradjon itt. Ja, tényleg. De hát oké, csak ezt én meg kell most tanulni, és ez nem egyáltalán nem rosszban mondom. Mert hát itt olyan, hogy mondjam, olyan deficitünk van földből, hogy ez is föld. Nem Ilyen baj. zöld PR-ra szerintem sokkal többet lehetne. Hát csináljuk, persze. Ez is az, meg csinálunk konferenciákat, komposztelepet csinálunk. Viszlát! Viszlát! Tehát lényeg az, hogy Ami sokan vagyunk, azt ne dolgozzuk be. de jó lenne. Hát mulcsot. Persze. Esetleg a közébe. A közébe. De a növények közé ne a sorba, Nem, hanem oda középen. oda az szuper lenne. Csak mert négyre már jöttek a kertgazdák bontani. És akkor a két nagy ládát kéne megpakolni ott, és akkor azt beúzni. Ja. És közben elkezdünk pakolni, összerakjuk a sátrat, mert a fiúknak vagy az a kell.